Donc, j'étais un enfant caractériel, moi, dès ma naissance. Én születésemtől kezdve ilyen nyakas gyerek voltam. Édesanyám meg úgy próbált ezen segíteni, ahogy tudott. Mais elle piquait des crises de nerfs sur moi, elle me tapait jusqu'à temps que je sois assommé. Idegrohamokat kapott, és sokszor annyira megvert, hogy majdnem agyonvert. Az iskolából kirúgtak, a rendőrök megvertek, szinte előre be voltam programozva, predestinálva voltam arra, hogy kábítószerfüggővé váljak. J'ai commencé à trouver ça dans l'île de White en Angleterre, dans le festival de pop musique. Volt Angliában a White-szigeten egy nagy zenei fesztivál, én is részt vettem rajta. Et donc j'ai décidé de partir en Inde. És ott találkoztam a hippikkel, milyen jó. Úgy döntöttem, hogy elmegyek én is Indiába. Ils semblaient heureux, tous ces gens. Úgy tűnt, hogy ezek az emberek annyira boldogok. Ils avaient quitté la société. Kiléptek a társadalomból. Parce que le problème, c'est la société. Mert úgy gondolták, hogy a társadalom a hibás. Oui, la société est pourrie. Akkor a francia televízió éppen fölvette ezt a fesztivált, és engem is megkérdeztek, és azt mondtam, hogy én itt hagyom ezt a rohadt Franciaországot. Pas une seconde, j'ai dit c'est moi qui est pourri. Egy pillanatra se jutott eszembe, hogy lehet, hogy én vagyok rohadt. Et pourtant, ils vont résister à la souffrance, qui vont prendre aucun médicament. Vannak emberek, akik, hogyha szenvednek, akkor nagy adag gyógyszereket vesznek be, és mások pedig ellenállnak ennek, és máshogy oldják meg. Et on ne peut pas se cacher derrière la souffrance. C'est ma réaction à la souffrance qui a fait que je suis parti dans cette direction. Nem mondhatom azt, hogy a szenvedés miatt indultam ebbe az irányba, hanem amiatt, hogy én így reagáltam erre a szenvedésre. On parle plus d'un joint, on parle en kilos après. Az ember először csak egy jointról beszél, utána már kilókról beszél. Quand j'étais à Katmandou, il y en avait dans la nourriture, il y en avait partout. Katmanduban például az ételben is benne volt a kábítószer, mindenhol. Alors là, on plonge à fond dedans, on est baptisé dans la drogue. És az ember szinte teljesen átjárja, belemerül a kábítószerbe. Et je me suis complètement perdu. És én teljesen elvesztem. Je lui dis, c'est pas normal, tu m'as pas créé pour me laisser crever comme ça. És azt mondtam neki, hogy Isten, ez nem lehet, hogy arra teremtettél, hogy így dögöljek meg. C'est presque comme si je lui disais, c'est ta faute. Ezzel tulajdonképpen azt mondtam, hogy Isten, te vagy a hibás. Qu'est-ce que t'as fait quand ma mère me frappait, quand mon père fichait le camp? És mit tettél Isten akkor, amikor az anyám vert, apám meg lelépett? Et là, j'ai dit, si c'est toi qui veux pas que je crève, ramène-moi en France. És akkor azt mondtam, Isten, hogyha te vagy az, aki nem akarod, hogy megdögöljek, akkor vigyél haza Franciaországba. Miután ilyen módon imádkoztam, mégis kaptam Nepálban egy ilyen menlevelet, amivel haza lehetett menni. Avec 3 semaines pour rentrer en France. 3 hetem volt arra, hogy et je devais rentrer dans le sud par le sud de la France. És úgy alakult, hogy Dél-Franciaországon keresztül értem haza. Au même endroit, rien. Comme s'il y avait un écran invisible. Keresztül csak álltam, stoppoltam, senki nem állt meg. Volt, hogy fölvettek, de csak egy pár kilométert vittek egyik faluból a másikba. Et en fin d'après-midi, je suis arrivé à Grasse. És késő délutánra eljutottam Grasse-ba. C'est là que le bus des chrétiens suisses, donc il y avait Laszlo dedans, s'est arrêté. És ott állt meg az a kis busz, ami tele volt keresztény fiatalokkal, és köztük volt a Kupa László nevű magyar fiatalember is. Azok a fiatalok, azok evangélikusok voltak, akik az úrhoz vezették. Je suis allé au culte avec eux. Elmentem velük. C'est la première fois que je rentrais dans une chapelle protestante. Életemben először jártam akkor protestáns templomban. Ils ont dit, avant de prendre le pain et le vin, on va se demander pardon. Hogy úrvacsora előtt, mielőtt a kenyérben és a borban részesülnénk, kérjünk egymástól bocsánatot. Et je les voyais se lever, s'embrasser, pleurer. Láttam, hogy mindenki föláll, ölelgetik egymást, sírnak. Et bien sûr, il y en a un qui est venu. Persze hozzám is odajött valaki. Il me dit, je te demande pardon. És odajön és azt mondja, hogy szeretnék bocsánatot kérni tőled. J'ai dit, mais de quoi? Ne, visszakérdeztem, miért kéne bocsánatot kérni? Mais tu m'as rien fait? Nem csináltál semmit. Il dit, si, je t'ai mal jugé. De azt mondja, de én megítéltelek téged. Je suis allé fou là. Erre azt gondoltam, hát il faut vite que je m'échappe. Ez teljesen bolondok. Na, én innen gyorsan elhúzom. D'un seul coup, il s'est passé quelque chose que je n'avais jamais vu. Viszont egyszer csak láttam az életemet, mint egy film szalagon, így ott láttam magam, amit éppen hazudok. J'avais vendu de la drogue, j'avais envoyé des gens en enfer. Láttam magamat, amint drogot árulok, és az embereket a pokol felé segítem. Et chaque fois c'était coupable, coupable, coupable. És akkor az úgy rá kellett, hogy mondjam, hogy igen, bűnös vagyok ebben is. Alors que je pensais être une victime. Pedig odáig azt gondoltam magamról, hogy én csak áldozat vagyok. De la méchanceté de mes parents, de la méchanceté de la société, de la méchanceté des hippies. Úgy gondoltam, hogy a szüleimnek, meg a társadalomnak, meg a hippiknek a gonoszságának vagyok az áldozata. Pour la première fois, j'étais coupable, responsable de mes actes. És akkor először szembesültem azzal, hogy én
hogy én bűnös vagyok, és én felelős vagyok a tetteimért. Et je demandais pardon à quelqu'un que je connaissais pas. És olyas valakitől kellett bocsánatot kérnem, akit nem is ismertem. Et à mesure que je demandais pardon, il y a des poids qui s'en allaient. És amikor bocsánatot kértem, éreztem, hogy terhekesnek Et comme j'étais habité... Tehát az pont egy evangélikus gyülekezet volt. Merci les luthériens. Úgyhogy nagyon köszönöm az evangélikusoknak. Personne ne voulait me monter en autostop. Senki nem akart fölvenni, amikor ott stoppoltam. Eux, ils l'ont fait. Az evangélikusok vettek föl. Vous m'avez sauvé la vie, les luthériens. Úgyhogy evangélikusok, megmentettétek az életemet.